Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az Excel, mit lehet róla tudni, mi történt vele, mi történik éppen, készül-e a karácsonyra, vagy egyáltalán gondol-e még rátok. Jó, úgyhogy hozzá is kezdünk, meg is nézzük azt, hogy akkor mi a helyzet ezzel az Excel, mit lehet róla tudni. Ez itt a kérdés most. Mi a helyzet az Excel? Egy mondattal siratja a régi szép időket, azokat, amikor jól mentek a dolgai, és tulajdonképpen saját magának is azt kommunikálja, hogy azok voltak a szép idők, most meg nagyon vacak minden. Illetve bizonyos esetekben arról is lehet szó, hogy igyekszik a múlt hazugságait, azt átformálni valamilyen szebb köntösbe, azt úgy feltüntetni maga előtt, hogy az elfogadható legyen, és ezt gyakran csináljuk, amikor úgy minősítjük magunkat, hogy valami rosszat tettünk a múltban. De az a helyzet, hogy ameddig nem jutunk el oda, hogy mindig úgy teszünk és úgy cselekszünk, ahogyan ott abban az adott pillanatban képesek vagyunk, és ezt elfogadjuk, még akkor is, hogyha szörnyű dolgokat tesz az ember, akkor is. Viszont ez nem azt jelenti, hogy akkor ez meg van bocsátva, így zsigerből, hanem azt, hogy nézzük meg, hogy miért történik. És én nekem most itt az jön, hogy ő ezen gondolkodik is tulajdonképpen. Tehát pont erre akartam itt fölhívni a figyelmet, hogy oké, hogy rájön, hogy a múltban lehettek neki nem teljesen tiszta dolgai, már úgy értve, hogy tiszta kommunikációja, lehettek függőségei, viszont most azon gondolkodik, hogy ez miért volt rá szüksége, és nekem ez itt egy nagyon pozitív érzést kelt bennem. Na nézzük még ezt a hamisságot, hogy itt mit jelent. Hát lehetséges, hogy itt amit így próbál magának átszínezni, átkeretezni, átírni, az az, hogy volt egy váratlan találkozás az életében a múltban, ami nagyon nagy hatással volt rá, illetve van mai napig, mert különben nem gondolkodna ezzel rajta. Lehetséges, hogy ez a veled való találkozásról szól, de az a lényeg, hogy ez az ő életében váratlan volt, és nagyon erőteljes és nagy hatással bírt, és ennek az átírása az, amin gondolkodhat, de megnézzük, hogy mi a gondolat, mit mutat. Lehetséges, hogy itt két verziót is látok, vagy az, hogy tőled elvált, tőled külön vált, és ez okoz neki olyan mértékű problémát, ez a hátrahagyás, hogy ebbe belebetegszik, vagy belebetegedett, vagy pedig az, hogy találkoztatok a múltban, ez ő benne olyan gondolatokat ébresztett, ami egy kapcsolatnak a befejezését, az elválását hozta elő benne, és ennek
hogy fogalmazzam meg, tehát, hogy azt a kapcsolatot, hogy ő képtelen arra, hogy azt megszüntesse. Na, erre gondolok, hogy ez okoz benne ilyen szinte betegségig menő ellenkezést. Tehát, hogy annak a kapcsolatnak a megszüntetését az teljességgel elképzelhetetlennek és lehetetlennek tartja, vagy hát tartja. És akkor ezt így összehozza a múltnak a megszokásaival, a múltbeli életével, és azzal, hogy itt belépett az életébe, akár te is lehettél ez a találkozás, amelyik gyökeres változást is hozhatott, és ennek az újra értelmezése, új szemszögből való ránézés az, amivel ő pillanatnyilag el van foglalva, és ez nagyon nagyon rosszul érinti, nehezen éli meg ezeket a gondolatokat. De megnézzük, hogy akkor tényleg rád gondol-e, amikor ezeket átéli. Tehát a kérdés az, hogy ez az ex hogyan gondol a nézőre, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban, tehát ez az ex hogyan gondol a nézőre, erre vagyunk kíváncsiak, hogyan gondol rá mostanában, hogyan gondol rá, mit gondol vele kapcsolatban ez az ex a nézővel kapcsolatban. Úgy látja, hogy a múltban, ami volt köztetek, amit mondjuk megállapodtatok, amit szerettetek volna, az nagyon sok nehézséggel találta szemben magát, vagy legalábbis ő úgy élte meg, hogy ő azt akkor és ott nem tudta megvalósítani, de azt gondolja, illetve azt feltételezi, hogy téged ez nagyon, mármint az elválásotok, a különválásotok, az nagyon megvisel téged. Na nézzük akkor, mi az a szomorúság itt. Lehetséges, hogy volt már köztetek olyan szituáció, hogy újra akartátok kezdeni, de nem igazán jött össze, illetve ő úgy érzi, hogy nem, úgy gondolja, hogy az egy sikertelen kísérlet volt, az sem járt nagyobb eredménnyel, és akár az is lehet, hogy te konkrétan emiatt a sikertelen újrakezdés miatt vagy ennyire szomorú, de az is még benne van a pakliban, hogy ő is ugyanígy érzi magát. De megnézzük, hogy mit jelent itt az utazás. De minden esetre rólad feltételezi, hogy te rosszul érzed magad. Mi ez az utazás? Úgy éli meg, hogy a dolgok alakulása az számára nagy, és számodra is nagy veszteség, nagyon sok minden jót nem tapasztaltak meg egymás nélkül, és akkor az ellenségre kérnék szépen. És ami nehézségként így lát, hogy úgy látja, hogy az anyagiak, az anyagi nehézségek azok közétek állnak, és ezt még azzal is megtetézi, vagy megfűszerezi, hogy persze ez biztos az égiek akarata, hogy aztán ti ne tudjatok együtt lenni. Most valamiért eszembe jutott itt a Jégtörő Mátyás, és az a könyv, és tulajdonképpen, ha azt olyan szempontból olvassa végig az ember, hogy amikor két ember szereti egymást, és összeköti az életét, és a semmire köti össze az életét, és ők hisznek egymásban, és hisznek a közös életükben, akkor az tud anyagiakat és pénzt is varázsolni. De ez akkor van, hogyha ugye megvan az alázat, és ez a hatalmas hit egymásban is,
a szeretetbe vetett mérhetetlen bizalom, akkor az úgy vonzza ezeket a jó dolgokat. Ennek a energetikai hátterében ott van a tudatszint változás, amit ilyen események előidéznek, és azok, ha már így ezt látjuk, akkor ez teljesen evidens, hogy ez egy valós következmény, hogyha ilyen módon kapcsolódik. Tehát nem baj, hogy nincs pénz, csak ezt az embernek nagyon nehéz elfogadni, hogy nem az anyagiak fogják meghozni a boldogságot, hanem a boldogság hozza meg, ha mind a kettő, és itt nagyon hangsúlyozom, mind a kettő eltökélt és hisz egymásban és a kapcsolatukban. Ja, na megnézzük, hogy mit érez ez az ex a néző iránt, ez a kérdés. Mit érez ez az ex a néző iránt? Folyamatosan azt hallom itt, amióta ezt az exest kirakást csinálom, hogy a sors nem akarja, tehát hogy ő itt folyamatosan a sorsra hárítja a dolgokat, függetlenül attól, hogy egyébként te testesítetted meg neki azt a nyugalmat, amit ő az otthonként megél, és de itt nagyon azt mutatják megint a lapok, hogy a sorsot okorja, hogy az nem akarja, hogy ő jól érezze magát, hogy ő élvezze az életet, ugyanakkor pedig, ha te veled kapcsolatos érzéseiben ott van a félelem is, hogy oké, hogy te vagy számára az otthon, te jelentenéd, és ha össze is költöznétek, akkor ha vannak neki függőségei, vagy a régi megrögződése, hogy ő hazudozó, és akkor ezt itt most több értelemben is kell érteni, tehát van, amikor, ugye, mint már többször említettem, hogy vannak olyan archetípusok, akik állandó megfelelési kényszerben élik az életüket, amit le lehetne dolgozni tudatosan, de alapvetően vannak, akik így születnek, hogy ilyen nagyon megfelelési kényszerrel, van, akik csak így fölveszik belső gyermeksérülésként, de mindkét esetben azért történik ez, mert az nekik egy karmikus lecke, amit meg kellene haladni, és itt attól fél, hogy ez a fajta megfelelési kényszerből vezérelt hazugságok, azok akadályoznák a kettőtök kapcsolatát, illetve az ő érzéseiben is akár akadályt okoznak. Na, nézzük itt a veszteséget. És most még minden valaki közben ezt gondolta volna, miközben nézitek ezt a videót, tehát még az is jött itt közben, hogy most erről miért beszélek, mert a kapcsolatrendszereinket, illetve azt, hogy miért volt ez az ex az életedben, ezt annak a tükrében érted meg, hogyha ezeket a háttér dolgokat is érted. Megértés nélkül nincsen valódi elengedés. Megértés nélkül nincsen az, hogy azt mondom a másik emberre, hogy megbocsájtom. És ez már az én technikám, amivel például az elengedés technikát, vagy az elengedéshez segítem hozzá, akikkel együtt dolgozunk a személyiségen, a fejlődésen, hogy az ego nem fog olyat csinálni az elménk. Hiába mondjuk neki, hogy engedd el, de nem fog. Hát ő nem fogad el tőlünk így utasítást. Az elmének pont az a lényege, hogy racionális. Az nem fogja azt csinálni, hogy azért, mert mi azt gondoljuk, hogy én ezt el akarom engedni. Nem. Itt viszont ezért magyarázom el ezeket, hogy ilyen logikus gondolatmenettel lehet meggyőzni sok mindenről az elmét, és például itt, hogy
hogy ez a személy miért úgy viselkedik, ahogyan. Egy lehetséges változatot mondok el itt ezekben a videókban, amiből aztán valaki ezt fel tudja használni a saját életébe, az nagyszerű. Ha nem, akkor majd lehet, hogy egy más területen sikerül, vagy legalábbis minden esetre szoktatja az elmét ahhoz, hogy bizony mindenre van meg a magyarázat, csak még esetleg én nem találtam meg, és ez a lényeg. És itt azt láthatjuk, hogy a veszteségnél is, hogy ő rengeteget gondolkodik azon, hogy a veled kapcsolatos érzéseiben, hogy ő mit szeretne, mert még abban sem biztos, mit szeretett volna, és tudja, hogy ez így nem jó, ami most van köztetek, de ő nem tudja, hogy mit szeretne. És ennek lehetnek ilyen háttérbeli problémák, amit elmondtam, tehát hogy itt karmikus megoldandó feladatai lennének, de ameddig ezt ő nem tudja, és nem tudja elengedni, mert nem tudja ezt a technikát, hogy nem úgy van, hogy csak ráparancsolunk, hogy ja, akkor oké, vége a kapcsolatnak, és akkor elengedem, ez nem így működik, de azért nem azért, mert az szokott válasz jönni, hogy mert szeretem, ez az ego válasza. Nem azért, mert hogy nincs más válasz. És meg kell keresni a választ, és itt ez egy lehetséges válasz, hogy ő esetében is, hogy vajon mi miatt működik ez a megfelelési kényszer, mi miatt nem tud például, akik függőséggel küzdenek, nem tud leválni róla. Meg kell keresni, és abban a pillanatban már tud változtatni a helyzeten. És itt a veled kapcsolatos érzelmeim is. Na nézzük ezt a hamisságot. Hát tudna, ha ilyen egyszerű volna, ugye? Na itt ez pont erre, ezt támasztja alá, amit az előbb mondtam, hogy ő elhatározza és fél tőle, hogy hogy nem fog tudni megváltozni, nem fog tudni elengedni téged, nem fog tudni elfeledkezni rólad. Ott vannak benne ezek a kétségek, mert újra és újra feltör benne a vágy, az, amit esetleg irántad érez, és emiatt ő nem tudja. És ezt nem lehet így, valószínűleg pont ezért magyaráztam el itt az előbb ezeket, mert nem tudja ezt ő így felülírni, ha nem képes arra, hogy ezt így más szemszögből lássa. És ezért ez az ő karmikus feladata. Ha belső gyermeksérülésként hozta, ha olyan születési képlettel vagy adottságokkal rendelkezik, akkor is mind a két esetben ezt mutatják a lapok. Tehát vannak itt érzelmek, reménységek, főleg voltak, de félelmek is bőséggel, és megoldandó feladatok, és akkor megnézzük azt, hogy és ezeket nem pótoljál mindenféle csiribi-csiribá, akárki akármit gondol, mert, vagy mond, azok ilyen segédeszközök lehetnek, de nem pótolják. Azok kinyitják a csiribik eszközök, a különböző mágikus eszközök kinyitnak egy kaput, ahova amúgy nem könnyen lépnénk be, de ha ott nem csinálunk semmit, akkor az teljesen hiába nyitották ki. Tehát, hogyha van egy üres szoba, kinyitják egy ajtót, és ha nem bútorozzuk be, attól az még egy üres szoba marad. Ugyanígy működünk mi is, és ezek az egyéb eszközök, mint például én is az oldásokat is csinálom, azok önmagukban nem segítenének, de én nem csak az oldást csinálom, hanem pontosan ilyen felderítéseket is, hogy honnan erednek ezek a dolgok, és hogyan működnek a nap jelen életedben, és akkor úgy tud valódi változást hozni. Tehát, hogy amit az előbb is mondtam, hogy itt az elmét is bőven be kell vonni, hogy megértse, hogy mi történik, különben az oldás nem valósul meg, ha nem érti meg, hogy mi történik. És erről
Erről is szó van itt, az ő esetében is, hogy azért vannak benne félelmek, mert ezt ő nem érti, nem tudja, hogy mi van, csak úgy elmondja, hogy mit szeretne. Na de nézzük, hogy azon túl, hogy ő mit érez és mit szeretne, mi lesz. De a következő 1-2 hetes időszakban ez az ex hogyan fog a néző felé, nézőhöz viszonyulni, fog-e valamit tenni a néző irányába, közeledni, vagy bármi. Mit tudhatunk meg ezzel kapcsolatosan, kettejük viszonyával kapcsolatban, mit tudhatunk? Hát, a jelenlegi társa például lehet, aki ha van jelenleg társa, ha nincs, akkor valaki olyan fontos személy az életében, aki nagy hatással van rá, az biztos, hogy a következő 1-2 hetes időszakban is, hát mondjuk így, hogy jelentősen befolyásolja az ő életét, még a tekintetben is, hogy azok a elbizonytalanodások, hogy a múltban, amit hozott a családból, a családi minták tekintetében, még azt is képes helyreállítani, illetve felülírni. Tehát én itt azt látom, hogy nem biztos, hogy te vagy neki, vagy te leszel a középpontban a következő 1-2 hetes időszakban. Na, lássuk a bírót. Mert bizonytalan abban is, hogy mit érez, illetve az érzéseit hogyan kommunikálja. Nézzük az özvegyasszonyt. Az özvegyasszony nem pozitív hatással lesz rá. Se rá, se a kettőtök kapcsolatára. És még akkor a katonatisztre is kérek. Itt a találkozásnak elég sok akadálya lesz, nehézséggel fog. Ha lesz is találkozás, akkor itt különösen fontos, hogy az őszinteségre, illetve hogy az hogyan valósul meg. Én arra hívnám fel a figyelmet mindenkinek, hogy az a kapcsolat, ami csak üres szavakból áll, az nem kapcsolat, az üres szavak sorozata. És a kapcsolat az onnan van, hogy onnan kezdődik, hogy a mögött vannak cselekedetek, találkozások. És tudom, hogy a mai világban azt mondja mindenki, hogy de hát megváltozott a világ, és ott van a Facebook és a minden, és a különböző oldalak. Ettől függetlenül mi emberek ugyanazok vagyunk, mint több száz évvel ezelőtt. Ezt az is bizonyítja, hogy miért van az, hogy például a nők férfias férfit szeretnének, a férfiak pedig nőies nőt. És ez a világ nem férfias férfiakról szól, meg nőies nőkről, legalábbis így a megnyilvánulásokban, viszont mégis azt szeretnénk. Ez azt bizonyítja, hogy az ösztönszinten, a belső legmélyebb kívánságainkban továbbra is azt a pár száz évvel ezelőtti embertípust kívánjuk magunknak, és nem számít, hogy közben mi változott a világ. No hát ez a kettősség, ez a csalóka, ábránd, ez ne zavarjon be benneteket, és hogyha itt egy ilyen exről van szó, aki legfeljebb csak ígérget és csak kommunikációt ígér legfeljebb, akkor olyan szemlélettel döntsétek el, hogy ebbe belementek el, hogy ez nektek elége, és a ti szemszögötökből. És ezért fontos a cselekedet, mert azt ahhoz neki már bele kell tenni az energiát. Írok egy kis üzenetet, az még annyi sem van. Tehát vannak, akik még csak nem is írnak,
az meg pláne, tehát hogy így az meg különösen nem azt jelenti, hogy ő nagyon akarna valamit tőlünk, úgyhogy ezt érdemes átgondolni. Így legalábbis ez alapján azt mondom a következő 1-2 hetes időszakban, hogy ez fontos lehet, hogy ilyen szemmel nézzük rá az, hogy mi történik az ő részéről, mert itt ez alapján, még ha van is benne érzés, illetve van, amiről beszélne, az csak beszéd, és itt a cselekvés az egyáltalán nem látszik, és előbb cselekedjen, és utána majd meglátjuk. Ezt a gondolatot tartom fontosnak. Köszönöm, hogy itt vagytok és megnéztétek a videót, köszönöm, hogy kommenteltek, köszönöm a lájkot és a feliratkozásokat is, és a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget, a 2026-os előrejelzéseket délelőtt 9-kor teszem közzé, azokat is meg tudjátok nézni. Ne csak a saját napjegyeteket, mert mint mondtam már többször, az a legkevésbé szokott jellemző lenni bárkire, sokkal több minden befolyásolja az életünket, és az a legkevesebb. Viszont ahogyan így ezekben a videókban, azokban is arról beszélek, hogy hogyan lehet egy negatív szituációt a saját életünkben pozitívra fordítani. Mindegyikben, szinte mindegyikben más-más dolog jött elő, amit így el tudtam mondani, tehát ezért érdemes megnézegetni. Talán van, ami nektek szól. Köszönöm, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!